gon' buy it back. And he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies. I don't even wanna go back home. Hopefully you don't. Alles ohne dich. Baby, leg mich an und sag mir, dass du mich noch magst, dass du mich noch brauchst, dass du mich... Találkoztam egy kis lányal, Valenciában, egy spanyol bárban. Nem beszélek, ő spanyolul így ritkán érti. Vippezünk ki folyton, az üvegeket nézik. Úgyhogy nézd, ahogy lépik, baby. Túl vagy a feleked, a ritmust érzik. Más stíl, máshol, máshonnan. Egy 10x10 nézhetitek bárhonnan. Én tudtam, láttam már álmomban, hogy a sorsom majd megfordul 180. Néztek, de nem látjátok, hogy mit